A háttérben az újfehértói labdarúgó csapat öltözője, előtte hatalmas kihasználatlan terület. Hamarosan megszűnnek az áldatlan állapotok, ezen a területen ugyanis egy ilyen komplexum ad majd teret a helyi sportéletnek. Szabvány szerinti 105x68 méteres, öntözőrendszerrel és reflektorvilágítással ellátott futballpálya épül, 400 férőhelyes fedett lelátóval, öltözőkkel és különböző kiszolgáló létesítményekkel. 2016-ban indult ez a projekt, amikor is az támogatást kaptunk arra az előző városvezetés idején, hogy egy kondipark, egy futópálya, illetve a mögöttünk látható területen egy futballpálya épüljön meg. Ebből 2017-ben megvalósult a kondipark, valamint a futópálya a kastély udvarán, a Nozdorovicki kastély udvarán. A futballpálya építésére azonban várni kellett, hiszen a rendelkezésre álló forrás már nem volt elegendő arra, hogy a tervekben szereplő építmény megvalósuljon. Erre a történetre került most pont tegnapi nap folyamán, amikor megjelent az a kormányhatározat, amelyel a magyar kormány, Magyarország kormánya többet forrás biztosított a projekt megvalósulásához. A térség országgyűlési képviselője arról beszélt, Újfehértói jelentős sportélettel rendelkezik, így a város és a sportegyesület megérdemli, hogy megteremtsék a feltételeket az előrelépéshez. Erre ad garanciát a kormány döntés, ami 841 millió forintot irányoz elő az újfehértói sportcentrum beruházására, amiből már 100 millió forintot ugye elköltöttünk az első szakaszra, míg a második szakaszban egy nagy pálya fog épülni ide, egy nagyszerű lelátóval és a szükséges kiszolgáló létesítményekkel. Újfehértó nem ez az egyedüli sportberuházás, mert hogy honvédelmi sportközpont, reményeink szerint 3 hónapon belül elkészül. Az Újfehértói Sportegyesület jövőre ünnepli fennállásának 75. évfordulóját, az egyesület pedig emiatt is komoly célokat tűzött ki maga elé a közeljövőre nézve. A labdarúgó csapat a megyei első osztály idei szezonjában már biztosan a dobogón végez, a helyi vezetők pedig abban bíznak, az új komplexum már NB3-as mérkőzéseknek ad majd otthont. Miután a csapat jelentős része helyi, illetve helyi kötődésű, a klubnál pedig elsődleges szempont a fiatal labdarúgók beépítése, az utánpótlás játékosoknak is komoly motivációt jelenthet ilyen környezetben pályára lépni. Nagyon-nagyon jó emberekkel tudok együtt dolgozni, akik szeretnének fejlődni, és akár magasabb osztályba is kipróbálni magukat, és ez vitt minket előre egész szezonban, ez a lelkesedés. Aztán egy ilyen stadionnak a megépülése nyilván megint csak egy nagyon nagy motiváló erő lesz a fiatalok számára, hogy még mindig van előrébb, még mindig nincs ennek az útnak vége, még itt helyben Újfehértón is lehet tovább fejlődni, és reményeink szerint ez meg is fog valósulni. A kivitelezés még a nyár folyamán elkezdődik, az újfehértói lakosok pedig várhatóan jövő év második felében már az új létesítményben szurkolhatnak a labdarúgó csapatnak.